Na, hagyd szóljon. Megy a videó? Na, sziasztok. Köszöntök mindenkit. Emelem kalapon felétek. Sziasztok. Június 1-e van. Ez a mostani videó. De mielőtt belekezdenék a videóba, szeretném elmondani mindenkinek, hogy a gyöngyinek a rikácsolását, a kutyának az ukatását, a kakasnak a kukorékolását, a tyúkoknak a korkodálását nem tudom megszüntetni, nem tudom szabályozni, és nem is akarom. Mert ez így van jól, így természetes. Kihangosító mikrofonom nincsen, nem óhajtok ebbe a dologba belefetszolni anyagi dolgokat, de viszont szívesen segítek nektek ezekkel a kis videókkal, hogy boldoguljatok a szőlővel kapcsolatban, legyen jó a szőlőtök, teremjen a szőlőtök, és segítek nektek ezzel kapcsolatban, én azt gondolom. Úgyhogy mielőtt valaki kommentelné azt, hogy jó lenne, hogyha nem kukorékolnak, kakas, meg ez volna jó, meg az volna jó, azt megkérném most a videó elején, hogy ne is nézze tovább a videót, kapcsolja ki, görgessen tovább, azt lehet haladni. Na, aki viszont itt maradt a videóba, és szeretné tovább nézni, azoknak először is már most köszönöm, hogy megnézitek a videómat, de a videónak a lényege nem az az én részemről, hogy nézettséget szerezzek, hogy minél több legyen nekem a YouTube nézettségem, úgyhogy ha csak 10-en nézik a videót, én annak is örülök, mert 10 embernek tudtam segíteni. Azért jövök most ezzel a videóval, és egyiket a másik után sürgősen, mert ugye akiknek adtam szőlővesszőt, venyigét, és letették gyökeresztetni vakhátba, fel szeretném mindenkinek hívni a figyelmét, hogy most jött el az az idő, mi nálunk itt, hogy le kell róla szedni a fóliát, és én ezt meg is tettem, leszedtem róla a fóliát, és meg lehet nézni, hogy most már elindultak a szőlők, amelyiknek most már ki van terülve a levele, annak 100%-osan most már kijöttek a gyökerei, és most már el fog kezdeni majd a szőlő rohamosan fejlődni, nőni, és innentől kezdve kell gondoskodni nekünk a szőlőnek a védelméről, a peronospora, liszharmat, vagy egyéb ilyen gombabetegségnek a megolvását meg kell akadályozni, és innentől majd el lehet majd kezdeni, majd permetezgetni szépen a szőlőnket, meg kacsolgatni, tehát figyelni ugyanúgy a fejlődését a fiatal tőkéknek, vagy venyigéknek, mert még tőkéről nem beszélhetünk, venyigéknek, hogy jövőre nekünk ezekből, vagy őszre első osztályú, minőségű szőlő legyen. Itt a kezembe tartok vesszőket, amik ugyanúgy voltak ledugva ugyanabba a bakhátba. 100, körülbelül 100 darab volt a vesző, amit elraktam ide a bakhátba, és akkor ilyenek például, hogy Cupidon, ide letérdelek, hogyha nem baj, Cupidon, tehát az nem is izé, Valentina, tehát ilyen venyigét, aki küldött nekem ilyen venyigét, tehát ezt nem lehet elrakni, gyökeresztetni, meg minden, hát nem képes életben maradni, meg se volt duzzadva még a piros muskotáj, semmi, avatár, nesze, itt van avatár, így avatár, úgy avatár, nem kell nekünk avatár, többet, akkor minor, tehát ez sem maradt meg, Julián sem maradt meg, Sába királynője nem maradt meg, megint egy minor, megint egy, ugyancsak egy avatár, tehát meg sincsen duzzadva, el van halva a venyige. Ez semmi. Igen, akkor Dubowski muszkát, meg nagy esdaldok. Tehát ezeken a vesszők miatt nincsen mit bánkódni, mert maga a vesző nem volt olyan érettségi állapotban, vagy nem a veszőnek arról a szakaszáról lett szedve a vesző, hogy ez szaporításra mi legyen? Szaporításra való, tehát alkalmasnak, köszönöm, hogy szaporításra alkalmas legyen. De nézzétek meg az én vesző, tehát az első három sor az enyém, az én veszőimből, és a Galahad például, hogy milyen szép hajtások vannak rajta, ki vannak terülve a levelek, lehet látni, most már itten ki vannak terülve szépen a levelek, és ez már szépen megy ez a szőlő, sőt már kettőből is megy, tehát már két irányba hasít, a drága, ezt meg is kell szüntetni, hogy csak egy legyen neki, most már majd lehet nézegetni a mennyigéket, hogy kacsolgatni, szépen kitördelni, hogy a hajtás iramodat
vagy iramodás, vagy hogy mondjam, hogy a hajtás meg tudjon iramodni, ne pedig ilyen mindenfele hajtások legyenek. Na igen, már ott van rajta a fürt, az el is száradt, hál' Istennek, igen, a fürt. Na, szóval ezek már 100%-osak lesznek ezek a kis venyigék. Na ez lett volna az egyik fontos momentum, amilyen most gyorsan bejelentkeztem, hogy a bakhártnak ugye, hogy a mikor kell leszedni a fauliát, hát itt most jött el az idő, most már melegíti a nap a talajt, szépen, és szépen iramodik benne a gyökérzet. Ez az az egyik. A másik, meg megint csak visszatérek egy kicsit a szőlőnek a pózására. Hogy a szőlőnek a pózása az egyik tényleg legnagyobb probléma, és itten például van a, tehát nagyon sok, azt figyeltem meg, hogy nagyon sok minden van, ami befolyásoló tényező lehet ennek a szőlőnek a pózásába. Tényleg nagyon kényesek ezek a, meg kell mondani az őszintét, hogy ezek a csemege szőlők sokkal kényesebbek, mint a régi magyar fajták, mert nekem például a palatina szőlőm, mert nem volt ilyen probléma soha, hogy nem jó pózódott volna, vagy valami, vagy napégetés lett volna, vagy akár peronoszpórás, vagy liszharmatos. Sose volt beteg, semmi spermeteztem, és mindig jól működött. Ezek a szőlők viszont ezek tényleg nagyon kényesek. Ez nagyon kényes a napégésre, a mólyra, a liszharmat, a peronoszpóra, a szürke rothadás, meg minden. És azt gondolom, hogy aki azt mondja, hogy ezek a szőlők rezisztensek, meg ezek nem igényelnek törődést, meg minden, az nem igazán fedi a valóságot. Ezek a szőlők igenis nagyon kényesek, és nagyon nagy törődést igényel, és ennek ellenére is még nagyon nehéz rájönni, hogy mikor mit rontottunk el, vagy mit nem csináltunk meg esetleg időben. És vagyunk egy páran, akik ilyen videókat készítenek, és próbálunk segíteni embereken, hogy ezekre a dolgokra megoldást tudjunk nyerni, szolgálni, vagy találni, és át tudjuk adni más emberek számára. Azt gondolom, hogy ez csak idő kérdése, hogy rájöjjünk egyes problémákra, de arra is jó lesz ez az idő, hogy esetleg a fajtákat tudjuk majd szelektálni, hogy vannak olyan fajták, amik igaz, hogy új fajták, meg most jöttek piacra, meg nagyon nagy hangzat van neki, meg minden korbácsolva, de lehet, hogy nem is érdemes vele foglalkozni, mert annyira kényes, meg annyira nagy törődést igényel, hogy nem éri meg igazából a befektetés, amit fordítani kell rá. Na úgyhogy még egy jó tanács a szőlő pózásánál, hogy azt tapasztaltam, hogy az eső az nagyon nem tesz jót a szőlő pózódásának, ezért figyelmeztetni szeretnék mindenkit, hogy mikor pózás előtt van a szőlő, akkor a locsolást, mint olyan, azt nagy ívbe felejtse el, mert egyszerű dolog olyan ez, mint hogyha egy ilyen nagy bunkót rátennénk egy ilyen kis vékony szalmaszára, így néz ki a szőlőszem, és mikor locsoljuk, vagy a eső van, akkor a növény felszívja magát vízzel, és biztos tapasztaltátok már, hogy eső után nem érdemes kacsolni sem meg a szőlőhöz birizgálni, mert a venyigék hamar törékenyé válnak, roppannak, pattannak el, mivel felszívja magát víz, és ugyanígy vannak a szőlőnél is pózásnál, hogy rajta van a kis virág, és ezek a szőlőnek ott az a kis a bogyótól kijövő kocsány, az a kis szára olyan vékony és törékeny, hogy a mozgás, amikor a szőlőt birizgáljuk, vagy fújja a szél, akkor hajlamos rá, hogy lepattan és eltörik. Úgyhogy erre így rájöttem, hogy olyankor érdemes inkább a szőlőt belemenni, belenyúlni, mikor nincsen eső, legalább vagy 3-4 napig, és egy kicsit úgy megfonnyad a szőlő, úgy mondjam, a venyige, vagy hogy mondjam, kicsit úgy a nedvesség tartalma alább hagy, és akkor nem törik úgy, meg nem csinálunk benne olyan kárt, és akkor nem hullik le a bogyója, és akkor nem fogunk majd bogyóvesztést
okozni a szőlőben. Ezt szerettem volna mondani nektek, mert ez jutott eszembe, és gondolom, hogy most itt van az ideje, és szeretném betartani majd ezeket a dolgokat, hogy nem eső után köpönyek, hanem mindent idejébe, és mindent a megfelelő mennyiségbe, meg ezeket az aranyköpéseket figyelembe véve intézni a dolgaimat, vagy segíteni nektek ebbe a szőlő témába. Úgyhogy Debrecenben most jégeső van, jelentették nekem a kémek, csak imádkozni tudunk, hogy ne jöjjön erre a jégeség. Meg a feleségem már azért imádkozik, hogy mikor hagyom már abba a dumálást, mert már kiállt a keze a kamerát tartani. Úgyhogy búcsúzok tőletek, köszönöm a figyelmet, sziasztok!